Önkormányzatok együttműködése. Ukrán képviselők látogattak Nyíregyházára, hogy az Ukrajnában megkezdett decentralizációs és az önkormányzatokat érintő reformok kapcsán tapasztalatot gyűjtsenek arról, hogyan működnek a V4-es országok önkormányzatai. Natura 2000. Már több mint 25 éve dolgoznak együtt a hazai és a bajor madártan és természetvédelmi egyesületek, amelyek most Tiszatóban tartottak konferenciát. Kihívás. Máté Szalkán és a megyében a tanácsadáson túl speciálisan kifejlesztett érzékenyítő programokkal szeretné segíteni a fogyatékkal élők társadalmi elfogadását a Rejtett Kincsek Down Egyesület. 26 ukrán város képviselője érkezett hétfőn Nyíregyházára. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket. A nyíregyházi találkozót a Robert Schuman Intézet és a Nemzetközi Visegrádi Alap közösen szervezte. A képviselők azért látogattak a megyeszékhelyre, hogy az Ukrajnában megkezdett decentralizációs és az önkormányzatokat érintő reformok kapcsán tapasztalatot gyűjtsenek arról, hogyan működnek a V4-es országok önkormányzatai. Az elmúlt években közel 10 alkalommal szervezett a Robert Schuman Intézet olyan programot, amelyen ukrán delegációk építhették tovább jó kapcsolataikat Nyíregyházával. Ezeken felül Nyíregyháza főkonzulátusai és testvérvárosai is szerveztek és szerveznek ilyen együttműködés segítő programokat. Egész Kárpátaljával kapcsolatban van a Szabolcsi megye székhely, hiszen az egyetlen olyan megye, amely határos Ukrajnával, így plusz feladatokat is el kell látnia. Sok helyről jöttek önkormányzati vezetők, hogy ők is azzal az élménnyel térnek haza, hogy egyrészt érdemes volt Nyíregyházára eljönni, másrészt érdemes ezt a kapcsolatot, a határmenti együttműködést erősíteni. Mi arra törekszünk, hogy ez az élet minden területén és a társadalom minden szegmensében, a mindennapokban érvényesüljön. Talán a gazdasági terület az, amiben a legtöbb tartalékunk van még, de hát ez a legnehezebb is tulajdonképpen, de a gazdaság együttműködés viszont az emberek sokaságát érheti el, és hozhat eredményeket. Én azt remélem, hogy ez a konferencia ezt erősíti majd ezt a folyamatot. A sport, a kultúra és a turisztika is fontos része az együttműködésnek, különös tekintettel a fiatalok lehetőségeire. A találkozó célja volt az is, hogy ezeken a területeken még nagyobb lendületet vegyen a városok közötti együttműködés. Az elmúlt években kiemelten kezeltük azt, hogy a határment együttműködésre vonatkozó közös pályázatokat kihasználjuk. És ez gazdag tapasztalatokkal jár együtt, hiszen több nyertes pályázatunk van az egyes területeken. A jó gyakorlat is, meg a rossz gyakorlat is olyan, ami tapasztalatot és segítséget adhat a jövőre nézve. A város önkormányzata mindig nyitott hasonló delegációk fogadására, új kapcsolatok és együttműködési lehetőségek kiépítésére. Az egyik folyamatosan élő kapcsolati partner Ivanov Franki városa. A helyi önkormányzatért felelős bizottság egyik tagja most először járt Nyíregyházán. Első benyomása az volt a megye székhelyről, hogy tiszta, zöld és élhető város. Látogatásával azt szeretné megérteni, hogy az elmúlt pár 10 évben hogyan sikerült az önkormányzatiság folyamatát a mostanira fejleszteni. A Magyarországon, Lengyelországban, Csehországban és Szlovákiában zajlott több 10 éves folyamatot le tudnánk rövidíteni az ukrán decentralizációs folyamatban. Mindezt úgy, hogy azok a buktatók, amik Magyarországon megestek, és amiken az ország már keresztül ment, azokat kikerüljük. Ezáltal felgyorsítanánk azt a folyamatot, amelynek során a helyi önkormányzatiság felépül Ukrajnában. A programsorozat részeként az ukrán városokból érkező polgármesterek, alpolgármesterek, önkormányzati képviselők Nyíregyháza mellett Miskolcra, Budapestre, Pozsonyba, Brünóba és Krakóba is ellátogatnak majd. A körúton felmérik, hogyan működnek a V4-ek országainak, Csehországnak, Lengyelországnak, Magyarországnak és Szlovákiának az önkormányzatai. Már több mint 25 éve dolgoznak együtt a hazai és a bajor madártan és természetvédelmi egyesületek. Az együttműködő szervezetek a Tiszadobi Andrássy kastélyban tartottak konferenciát, amelyen a közös munka mellett bajor-magyar barátságot is megünnepelték. A résztvevők ezt követően meghatározták az együttműködések további irányát.
A Natura 2000-es hálózat füves élőhelyeinek kezelése Magyarországon és Bajorországban című konferencián nem csak a természetvédelem, hanem a természetbarát turizmus fejlesztése és a környezeti nevelés terén folytatott szakmai tapasztalatcsere is kiemelt szerepet kapott. A bajor és a hazai természetvédelmi szakemberek együttműködésének már több évtizedes hagyománya van. Mára az egyik legfontosabb kérdés a természeti értékek megóvása a gazdasági szempontokkal összehangolva. Kapcsolatunk nagyon régi, a rendszerváltásig nyúlik vissza, tehát a legnagyobb tanulság az volt, hogy egy nálunk kialakuló új társadalmi és gazdasági rendbe hogyan tudjuk beilleszteni azokat a bajor tapasztalatokat, ami már abban a rendben született, ami ilyen úton Magyarország is elindult. Tehát a privát szféra előretörése, az állami szféra háttérszorulása és ilyen változó érdekviszonyok mellett, ráadásul az uniós szabályozások, elvárások bejövetele, tipikus például a mai konferencia témája Natura 2000-es területek kezelése, tehát Natura 2000-es területek Magyarországon is kijelölésre kerültek, és hogyan tudjuk ezt úgy menedzselni, hogy a gazdálkodóknak ne sérelmet, hanem hasznot hozzon, ugyanakkor a természeti értékek megóvására törekedjünk maximálisan. A Göttingeni Egyetem magyar származású professzora Festetics Antal a konferencián elmondta, a természetvédelem határtalan, a magyarok számára pedig a legfontosabb, hogy meg tudjuk mutatni az Európában egyedülálló természeti értékeinket. A magyar természetvédelem azzal kezdődött, hogy erdőket védtünk, sziklákat, parkokat, de nem a pusztát. Szégyeltünk ázsiai örökségünk jelképét, a maradiságunk jelképét, és csak az utolsó 25 évben vált tudatossá, hogy a magyar puszta Európában egyedülálló, ilyen világon máshol nincsen. A Hortobágy, a Kiskunság, a Körös-Marosi Nemzeti Park olyan értékek, ami csak itt van, hungarikumok. És a nyugat nem az érdekli, hogy hány mozdon gyártunk, hány tévékészülékünk van, hanem az érdekli, ami csak itt van, ebben az országban, ezért kell a pusztát védeni. A konferencián elhangzott, a tapasztalatcsere két oldalú, hiszen ugyanúgy tanulnak tőlünk is a bajorok, ahogyan mi is hazahozzuk a náluk megszerzett tudást. A nemzetközi tapasztalatok megosztása az rendkívül fontos, mivel mindazt, amit a bajorok már megtanulhattak a természetközeli élőhelyek kezeléséről, ezt a tudást átadhatják Magyarországra is, illetve itt meg olyan élőhelyeket találhatnak a bajor partnerek, amik náluk esetleg nem, és ezért jelentős számukra. A Bajorországi Madárvédelmi Egyesület elnöke azt mondta, a konferencia egyszerre szól a tudományról és a baráti együttműködés megünnepléséről is. Már 25 évre visszanyúlik a mi együttműködésünk. Az egész úgy kezdődött, hogy nagy területeket vásároltunk fel közösen, és ma már együtt legeltetünk közel 2300 hektáron. A mai nap arról szól, hogy ezeket a közös tapasztalatokat megosszuk egymással, és megtárgyaljuk, hogy a Natura 2000-es természetvédelmi területeket hogyan lehet minél inkább megőrizni. Nem utolsó sorban pedig ezt a baráti együttműködést is ünnepeljük a mai napon. Feiern wir aber auch 25 Jahre intensive und sehr freundschaftliche Zusammenarbeit. Norbert Schaffert hozzátette, a jövőben tanulmányi utakat szerveznek majd Bajorországból Magyarországra, hogy ők is jobban megismerkedjenek a mi tájainkkal. Három év alatt közel 100 gyermeket vizsgáltak meg és irányítottak megfelelő szakemberek felé Máté Szalkán és környékén. A térségben kialakított tanácsadópontokon a Rejtett Kincsek Down Egyesület támogatásával a Csodavár munkatársai, akik több mint 30 workshopot is tartottak a térség szakemberei számára. Az Egyesület most Máté-Szalkán és a megyében a tanácsadáson túl speciálisan kifejlesztett érzékenyítő programokkal szeretné segíteni a fogyatékkal élők társadalmi elfogadását. Nyíregyházán 2011 óta működik a Csodavár Korai Fejlesztő Centrum. A központ egyszerre fejlesztő házat Down-szindrómás és más fogyatékkal élő gyermekek számára, valamint élményt nyújt minden gyermeknek különleges játszóházi szolgáltatásaival. A Nyíregyházi Down Egyesülettel karöltve 2015-ben Máté Szalkán is hasonló központ alakult, melyben eddig tanácsadási lehetőséget biztosítottak a segítségre szoruló családoknak. Hogy Nyíregyháza és Máté Szalkán a megye két
Súlyponti településén megjelentek ezek a szolgáltatások, ez nagyon nagy jelentőségű, hiszen a korai fejlesztésről, hogyha beszélünk, akkor olyan terület, amiről 15-20 éve beszélnek a szakemberek, a korai felismerésről a fogyatékkal született gyermekeknek, hiszen ezekről a gyermekekről semmiféleképpen sem szabad lemondani. A családok nem mondanak le, de társadalmi szinten sem szabad lemondani, hiszen fejleszthetőek odafigyeléssel, olyan fajta terápiás módszerekkel, amelyek most vannak kutatás alatt, vagy már régóta rendelkezésünkre állnak ezek a fogyatékosságok, fejleszthetőek, és különböző mértékben ugyan, de integrálhatók a fogyatékkal született honfitársaink a társadalomba. Máté Szalka is térségében akkor a gyermekkori intervenció elősegítése érdekében az első szatmári almafeldolgozó és kereskedelmi Kft. Az elmúlt években kiemelten támogatta a településen a tanácsadást működtető Rejtett Kincsek Dón Egyesületet. Ennek köszönhetően a térségben kialakított tanácsadó pontokon a nyíregyházi csodavár munkatársai 2015 óta közel 100 gyermeket vizsgáltak meg és irányítottak a megfelelő szakemberekhez, valamint több mint 30 workshoppal is segítették a helyi szakemberek munkáját. Ezen túl pedig a tanácsadás mellett érzékenyítő programokkal is segíteni fogják, hogy a gyermekek játékos keretek között ismerkedjenek meg test közelből a fogyatékkal élők mindennapjaival. Ez az érzékenyítéssel azt gondoljuk, hogy enyhíteni szeretnénk azon a ma megjelent vagy jelenlévő problémánál, hogy sokszor a fogyatékossággal élő gyermekeket nem úgy fogadják el a társaik és a gyerekek, mert hiszen nincs még megtanítva, hogy hogyan is lehetne ezt kezelni, ezt a jelenséget, és ezt a programot jónak találtuk, hogy szintén mögé állunk, és ezt itt a térségben a már meglévő programhoz fogjuk hozzá csatolni. Ez megint egy hosszú, több éves program. A program első lépéseként pedig egy 3 éves együttműködést írt alá a vállalat a Rejtett Kincsek Dón Egyesülettel. Most már nem csak a Down-kóros gyermekeket, hanem bármilyen fogyatékkal élő gyermeknek adott a lehetőség arra, hogy szakmai segítséget kapjon ő, illetve a szüleik. Én azt gondolom, hogy ez egy úttörő együttműködés. A további tervek között szerepel az is, hogy a tanácsadáson és az érzékenyítő programokon túl a jövőben a nyíregyházi csodavárhoz hasonló fejlesztő központ is létesüljön Máté Szalkán. Nyolc gólos vereséget szenvedett hazai pályán a Győrtől a kisvárdai női kézilabda csapat. Az NB1 21. fordulójában lejátszott mérkőzésen a vendégek 25-17-re nyertek a várdai sportcsarnokban. Vlatko Gyonovics jelenleg 7. helyen álló együttese szerdán a 3. Érd otthonában lép pályára. A korábban Győrben játszó, sérüléssel bajlódó Orbán Adrián nélkül fogadta a Bajnokok Ligája döntőjére készülő vendégeket a Kisvárda. A győriek kezdtek jobban, a hazaiak nem nagyon találták a kapuhoz vezető utat, a 18. percben 2-9 állt az eredményjelzőn. A folytatásban éledezni kezdett Vlatko Gyonovics együttese, a nagyszünetre 6-10-es állásnál vonultak le a csapatok. A második fél időben mindent megtett a Kisvárda, de amikor szükség volt rá, a győri klasszisok valamelyike megvillant, így a BL címvédő győzelme egy pillanatig sem forgott veszélyben. A hazaiak dicséretére szól, hogy végig komoly csatára késztették ellenfelüket, és a bajnokságban az eddigi legkevesebb gólon 25 találaton tudták tartani a világklasszisok sorát felvonultató győri csapatot. Az első fél időben nagyon jól védekeztünk, viszont a támadójátékunk nem nagyon működött, ráadásul Kis Éva nagyszerűen védett. A Győr védekezés ellen nagyon nehéz játszani. Rosa és Orbán hiányzott a két szélről, helyettük fiatalok szerepeltek, így nagyobb teher hárult az átlövőinkre. A Győr a világ egyik legjobb csapata, sok sikert kívánok nekik a BL4-es döntőjében. A vendégek vezetőedzői elégedett volt csapatával, mivel elérték azokat a célokat, amelyekért Kisvárdára utaztak. Ez egy nagyon fontos mérkőzés volt számunkra, egy olyan ellenféllel szemben, amely az elmúlt egy hónapban nagyon jól játszott. Elégedettnek kell lennünk, mert elértük azt, amiért jöttünk. Nem csak a győzelem volt a célunk, hanem az is, hogy egy nagyon jó védekezéssel 20 gól alatt tudjuk tartani a hazaiakat. Ez a remek védekezés megadta a magabiztosságot a támadásban, így az esetleges hibák ellenére is eredményesek voltunk az ellenfél kapuja előtt. 20 goals.
A fiatal balszélső Karacsi Jászmin két gólt szerzett a mérkőzésen. Szerintem 40 percig nagyon jól tartottuk magunkat. A védekezésünk szerintem nem volt rossz. Támadásban nagyon sokat hibáztunk, rengeteg kihagyott helyzetünk volt. Hogyha ezeket belőttük volna, akkor szerintem sokkal kevesebb lehetett volna közte. A végére szerintem elfáradtunk, és ezért el tudott menni a Győr. A forduló további eredményei a következők: Budaörs Békés Csaba 25-26, Debrecen Dunaújváros Város 22-24, Ferencváros Érd 32-15, Kecskemés Siófok 24-26, Albafehérvár Vasas 32-24 és Vác MTK Budapest 32-26. A tabella élén a 38 pontos Győr áll, megelőzve a szintén 38 pontos, egy meccsel kevesebbet játszó Ferencvárost. A 25 ponttal a 7. Kisvárda szerdán Érden lép pályára. Nem változott a helyzet a labdarúgó MB2 tabellájának élcsoportjában, mivel az első 6 csapat egyaránt döntetlent játszott. A második helyen álló Kisvárda a Budaörs vendégeként ért el 1-1-es döntetlent. Kondás Elemér együttese szerdán Csákváron lép pályára. Tatabányán fogadta a forduló előtt 6. helyen álló Budaörs a Kisvárdát, amely már a meccs elején elveszítette egyik alapemberét, az ellenfelével összefejelő Ízing Martint az 5. percben le kellett cserélni. A helyére beálló Oltel meghálálta a bizalmat, a 45. percben egy szöglet után az ő fejesével szerzett vezetést a Kisvárda. A 60. percben egyenlített a Budaörs, egy szögletet követően Csobánki szintén fejjel volt eredményes. A folytatásban fölénybe kerültek a vendégek, akik több helyzetet is kidolgoztak, gól azonban már nem született, így egy ponttal gazdagodott mindkét csapat. A helyzetek alapján nyernünk kellett volna ezt a találkozót. Azt kell elmondanom a mérkőzésről, hogy az elején többet birtokolt a labdát a budaörsi csapat, de utána átvettük a mérkőzés irányítását. Ott helyzeteket alakítottunk ki. Az első fél idő végére sikerült gólt is szerezni, viszont a második fél idő elején magunkra húztunk egy kicsit az ellenfelet, és ott jó néhány szögletet sikerült lőni, amiután az egyikből gólt tudtak fejelni. Onnantól kezdve megint mi irányítottuk a játékot, lőttünk gólokat is, amiket sajnos a játékvető annulált. Volt, amikor les helyzet miatt ítélte meg, mondta vissza a gólt, volt, amikor állítólagos kapus támadásért. Sajnos mentünk az utolsó utáni percig is, de ott nem tudtunk már gólt szerezni. A forduló további eredményei a következők: Gyirmód Békés Csaba 2-2, Vác Cegléd 1-1, Szolnok Csákvár 2-4, Budafok Siófok 0-2, Nyíregyháza Spartakusz Zalaegerszeg 0-0, Dorog Győr 1-0, Soroksár Mosonmagyaróvár 0-0, Kazincz Barcika Sopron 1-0 és Grosics Akadémia MTK Budapest 2-2. A tabella élén az MTK áll 72 ponttal, megelőzve a 61 pontos Kisvárdát és az 52 pontos Békés Csabát. A Kisvárda nem utazott haza a mérkőzés után, mivel szerdán Csákváron a 25. fordulóban elmaradt mérkőzését pótolja Kondás Elemér együttese. Most pedig iradónk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer néhány mondatban. 26 ukrán város képviselője érkezett hétfőn Nyíregyházára. A találkozót a Robert Schuman Intézet és a Nemzetközi Visegrádi Alap közösen szervezte. A képviselők azért látogattak a megyeszékhelyre, hogy az Ukrajnában megkezdett decentralizációs és az önkormányzatokat érintő reformok kapcsán tapasztalatot gyűjtsenek arról, hogyan működnek a V4-es országok önkormányzatai. Már több mint 25 éve dolgoznak együtt a hazai és a bajor madártani és természetvédelmi egyesületek. Az együttműködő szervezetek a Tiszadobi Andrássy kastélyban tartottak konferenciát, amelyen a közös munka mellett a bajor-magyar barátságot is megünnepelték. A résztvevők ezt követően meghatározták az együttműködések további irányát. 3 év alatt közel 100 gyermeket vizsgáltak meg és irányítottak megfelelő szakemberek felé Máté, Szalkán és környékén. A térségben kialakított tanácsadó pontokon a Rejtett Kincsek Down Egyesület támogatásával a Csodavár munkatársai, akik több mint 30 workshopot is tartottak a térség szakemberei számára. Az egyesület most Máté, Szalkán és a megyében a tanácsadáson túl speciálisan kifejlesztett érzékenyítő programokkal szeretné segíteni a fogyatékkal élők társadalmi elfogadását. Önök a Kölcsey Televízió híradóját látták április 23-án hétfőn. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket. Tudósításainkat addig is elérik honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra!
Holnap változóan felhős időre számíthatunk, helyenként záporokkal. Hidegfront vonulát fölöttünk, melynek hatására átmenetileg kissé hűvösebb, nedvesebb légtömegek áramlanak fölénk. A késő esti órákig sok lesz fölöttünk a fátyol, illetve gomoly felhő, később szakadozottabbá válik a felhőzet. Főként az esti órákban zápor, zivatar is kialakulhat. A nyugati-délnyugati szél többnyire mérsékelt marad, de zivatarok környezetében átmenetileg erős, viharos széllökések is lehetnek. Reggelre általában 13 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a fátyol és gomoly felhők mellett több órás napsütés várható, majd késő délutántól csökken a felhőzet. Főként a nap első felében kell záporokra, néhol zivatarra számítani, később csökken a csapadékhajlam. A nyugati szél megélénkül, helyenként megerősödik, zivatarok környezetében átmenetileg viharossá fokozódik. Délutánra 21 fokig emelkedik a hőmérséklet. Estétől hidegfronti hatás várható térségünkben. 11 és 15 óra között erős UVB sugárzás várható, ezért ebben az időszakban nem ajánlott tartósan a napon tartózkodni. A következő napokban változékony időre van kilátás. Szerdán a napos idő csak kevés gomoly felhő zavarja, majd csütörtök délutántól egy hidegfront hatására több helyen számíthatunk záporra, zivatarra. A front mögött ugyan pénteken néhány fokos átmeneti lehűlés várható, de továbbra is az ilyenkor megszokottnál melegebb marad az idő.